Tizedik rész Kiért a városból az ifjú? Időn kiért a szűk falak közül, Azt gondolá börtönből szabadult, S mohón szívá a tiszta léget, Az Isten legdrágább ajándokát, Melytől a láb erőt kap, És a léleknek szárnya nő. Egyszer sokára visszanézett, Nagyot haladt már, Messze volt a város, a házak összeolvadának egymással, és a barna tornyokat elnyelte félig a távol köde, s még dongás volt az ezerek zaja. Az ifjú bíztatá magát. Tovább, tovább, semmit ne halljak, és semmit ne lássak onnét, hol eddig éltem, ha életnek mondhatni éltemet. S ment, mint aki ostor hegyet fut s midőn végképp eltűnt a város, és ott álla ő a végtelemben, szabadnak akkor érzi csak magát. Szabad vagyok, kiállt a föl. Szabad vagyok. Többet nem mondhatott, de könnyei beszéltek, és jobban mondták el érzeményeit, mint nyelve mondta volna. Ó, mi Érzés, milyen gondolat, midőn az ember először szabad. És ment az ifjú, egyre ment, amerre szép táj csalta, arra irányozá lépéseit. Megbámulá a síkot és hegyet, a síkmezőt és a hegy erdejét, és mindent, ami csak szemébe tűnt. Mert minden oly új volt előtte, először látta a természetet, a természet szépségeit. És ott a rengetegben, a fellegekbe ágaskodó bércek között, ahol mennydörgés a folyam a mennydörgés ítélet naprivalma, vagy ott a puszták rónaságán, hol némán ballag a csendes kis ér, s hol a bogár a legnagyobb zaj, ottan megállt az ifjú. Körültekintett áhítattal, s midőn személycs lelkét meghordozá a láthatár fönségein, erőt vett rajta egy szent érzemény. Letérdepelt, s imádkozik. Imádlak, Isten! Most tudom, ki vagy. Sokszor hallottam, és sokszor kimondtam, de nem értettem nevedet. A nagy természet magyarázta meg hatalmad és jóságodat. Dicsértessél! Dicsértessél örökre! Imádlak, Isten! Most tudom, ki vagy! Amerre csak ment, mindenütt oly szépnek látta a természetet, de benne mindenütt az embert olyan boldogtalannak. Nyomoros, gasság gyötörte mindenütt. Azt kezdte észrevenni, hogy ő nem a legszerencsétlenebb, és fájt nagyon neki, hogy vannak nála szánandóbbak is. Mindig kicsínyebb lett előtte saját baja, míg végre végkép elfelejté, s nem látta és nem érezi azt, csak a mások baját. És homlokát a hideg kőre tette, a forró, keserves könnyeket sírt.